Sziasztok, és üdvözöllek titeket a Netszobári Challenge első részében. Na, hát én már alig vártam, hogy elkezdhessem, csak a napokban nem volt rá időm, úgyhogy most ma indul. Itt látjátok rögtön a kezdőszímünket. Akartam róla felrakni egy kázvideót, videót, egy ilyen 5 perceset összedobtam még valamelyik nap, csak egy olyan kedv csinálónak. De aztán végül is úgy voltam vele, hogy töltöttem le még egy-két dolgot, amiket beraktam a játékba, és még egy icipicit itt, mielőtt elkezdtem rögzíteni, változtattam rajta. A hajszíne ennél egy kicsit kékesebb volt, nem pedig ennyire ilyen türkiszes, cián színű. De így talán egy picikét jobban passzol a kihívás elvárásához. Mert ugye az első generáció színe a menta, és ugye, mint az építkezős videókban is mondtam, annyira nem sikerült mentásra az egész, inkább ilyen kékes, úgyhogy úgy voltam vele, hogy legalább a színünknek a színeibe visszak egy picit abból, ami kellene. Na, és akkor a színünk Heartleaf Pond. Vegetáriánus, féltékeny, materialisztikus, és ezt a Dastardly, ezt kapta a, hogy mondják, életcéljából. Az életcélja ugye a Chief of Mischief, tehát ez a csínyek mestere, valami ilyesmi. És a karrierje pedig, ugye hát az első dolgunk, bocsánat. Na, kisebb technikai hiba után újból itt volnánk. Tehát ott tartottam, hogy az első dolgunk ugye most éppen az, hogy keressünk egy munkát. Igen, tehát hogyha abba hagyjuk az éneklést, ami mindjárt megtörténik. Jó, és ugye a szabály azt mondja ki, hogy az első generációnak a tudós karrierben kell elhelyezkednie, úgyhogy ezt már is kiválasszuk neki. Na, labor technikus lett, 2 nap múlva dolgozik, és hogy felelevenítsük egy kicsit azt a nem túl sok szabályt, ami az első generációra vonatkozik, ezek ugye azok lesznek, hogy maxolja a karriert, az életcélját, a logika és a mischief skilleket, illetve hogy gyűjtsön össze 10, nem 10, az összes, igen, nem tudom mennyi van, tehát hogy gyűjtse össze az összes elemet. Na, és akkor neki is állhatunk szerintem kihasználni azt, hogy 2 nap múlva dolgozik, és elkezdeni itt megismerkedni szímekkel. Na most ez egy abszolút új mentés, úgyhogy én ide nem raktam le semmi saját szímet, meg semmit még egyelőre. Úgyhogy egyelőre itt az ilyen random szímekkel kell ismerkednünk. Jó. És akkor ide is megyünk gyorsan ehhez a nénihez, aki itt halászik. És ugye egyrészt azt mondja, hogy 2 szimmel rosszban kell lennünk, és 10 gonosz vagy mischievous interakciót végre kell hajtanunk. Én most csak a mischief interakciókra fogok nyomni, mert a gonosz interakciókkal nem fejlődik semmilyen skillünk. És ezzel pedig ugye tudjuk a mischief skillt növelni. Na. Jó, ők itt elszórakoznak. És amit még ma néztem, hogy felelevenítettem én is magamnak a szabályokat, az az volt, hogy az első generációra nem határoz meg semmi olyan szabályt, ami majd Heartleaf-nek a partnerével lesz kapcsolatos. Tehát vele akármit csinálhatunk majd. Hogyha megismerkedik majd egy olyan színmel, akivel összejönnek, akkor össze is jöhetnek.
de lehet simán csak kapcsolaton kívül gyereke, vagy bármi. Ugye a gyerekek számát se határozza meg az első generációra. Úgyhogy ez az első, ez így viszonylag laza lesz. Jó, és amint ezzel meg vagyunk. Néztem pont ma egy videót, amiben mondták, hogy Oasis, mi? Elfelejtettem. Oasis Springs. Oasis Landing a Sims 3-ban volt. Jó. Nem tudom, mert a sivatagos szomszédságban nem szoktam annyit játszani, de azt hiszem, hogy Oasis Springsről beszélünk. Igen, tehát hogy ott ki lehet fogni a tehén növény magot, amit én szeretnék, mert egyrészt már soha nem volt még tehén növényem a Sims 4-ben. Nem biztos, hogy most az első generációban fogjuk felhasználni, lehet, hogy csak, de ne menj el, már csak egy kell. Tehát nem biztos, hogy az első generációban Heartleaf-fel fogjuk felhasználni, lehet, hogy majd a későbbiek során, de szeretném ezt így még megszerezni minél hamarabb. És nem tudom, hogy most nulla ilyen horgász skill-lel ki tudja fogni majd, mert ezt nem mondták a videóban, csak ennyit mondtak. Jó, tehát úgy látom, hogy ez a... Ja, itt van a bácsi, jó. Akkor még el tudjuk végezni ezt a... És milyen jól szórakozik rajta. Jó, akkor egy már sikerült is. Most akár el is érhetnénk, hogy utáljon minket. Na és akkor utána elmegyünk majd, megnézzük ezt a tehén növénymagot. Jó, kritizáljuk a ruháját, mert ott elég gázul néz ki. Mondjuk azt, hogy az anyja egy láma. Brush off, ez nem tudom mi, de... Inzultáljuk. Ja, ez ilyen... Ja, tudom. Ó, ott volt valami. Ó, fight! Ez az. Ja, de mondjuk már így is sikerült. Ugye ezt nem írja, hogy ellenségekkel válunk. Na, de nézzük meg, hogy... Nézzük meg, hogy nyerünk-e. Vagy legyőz minket egy öreg ember vajon. Ó, te ki vagy? Te flörti. Ez ki? Ja, ez a Paolo vagy ki. Nem, csak úgy nézett ki. Ne, kikaptunk. Kikaptunk. Hát ez szomorú, menjünk haza szégyenünkben. És nekiálltak utána cseverészni még? Jó. Hol van itt egy WC? Itt egy WC. Jó. Akkor gyorsan eszünk valamit. Have lunch. Vegyünk salátát, ezt legalább nem fogja magára gyújtani. Ja igen, ugye a szabályokban az benne volt, hogy lehet annyit csalni a játék elején, hogy beköltözhess akármelyik telekre, amelyikre szeretnél. Úgyhogy én ebbe a házba ugye úgy költöztettem be, hogy a free real estate cheat-tel, és utána megvolt még neki a 20 ezer szimoleonja, ami a kezdő volt, viszont ezt lecsaltam erre a 3000-re, mert a 20 ezeret egy kicsit soknak tartottam, és annyit szerettem volna, ami még úgy talán elég lesz arra, hogy az első számláját kifizesse. Bár szerintem több lesz, mint 3000, de mindegy. Addig remélhetőleg a munkában is keresünk majd pár szimoleont. Na és viszont ezután, hogy ez a 3000 be lett állítva, én ezután már nem tervezek egyáltalán csalni. Ugye nem is... Hát nem az, hogy nem engedi, mert nincs így konkrétan beleírva, hogy tilos. Fúj! És belerakja a fülzsírját a salátába. Tehát nincs így konkrétan beleírva, hogy tilos lenne,
csak nem javasolják. Nem már, ennyi fülzsír nem volt elég? És még többet bele kell rakni? Hát jó, úgyis egyedül eszik belőle. Hát ez nem valami bizalomgerjesztő. Ez az ilyen úgy néz ki, mint ami már megfonnyadt, megrohadt. Jó. Nem túl szép, na mindegy. Na és... Ja, még nem nyomok rá, mert akkor elkezd elutazni. Jó, trollkodhatsz majd a fórumokon. Pihenjen egy kicsit? Jó. Pihenjen, mert akkor azok szerint ez a dazed mood, ez hamarabb el fog múlni. És akkor utána meglátogatjuk majd a... majd ezt a tavat. Na? Na, múlik tőle? Igen, már csak 2 óra. Jó, és megvárjuk. De hogy miért nem megy normálisan az idő? Egyedül vagyok a telken. Jó, amint fölkelt, utazhatunk is. Igen, egyedül utazzunk. És szerintem fel is kelhetsz, mert csak ennyit akartam. Úgy nem tudom, most így nézem a cián színű haja mellett. Látszik, hogy kék a kanapé, de mondjuk úgy azért viszonylag egy picit zöldesebb hatást kelt. Na, igen, Oasis Springs. Legalább jól tudtam a nevét. De... Igen, igen, ez a telek volt. Jó. No. Hol van az a tavacska? Itt van. Tehát elvileg innen ki lehet fogni a tehén növény magot. Ami, mint mondtam, nem tudom, hogy kell-e hozzá skill vagy ilyesmi, de talán. És ahogy néztem, itt akár még a breakthrough-ra is van lehetősége, ami tök szuper. Ugyanis a karrierjéhez, hogy előléptessék, kell 2 darab breakthrough. Na, ezt kicsit begyorsítom, közben meg körbenézek, hogy van-e itt szim, akivel... igen, kell még egy szim, aki nem kedvel minket. Tehát, hogy van-e itt valaki, akivel esetleg összevitázhatnánk, de nem igazán látok egyet se. Jaj, ne! Nincs elég skillje. Na. Próbálkozz. Ezzel is megy föl a skilled legalább. Hogy miért nincs itt senki? Ott volt valaki? Jó. Még itt minden esetre horgászunk egy picit. Ó! Ezt elrakta, vagy visz? És már ki is fogta. Hát ezt nem tudtam, hogy... Ezt nem tudtam, hogy ilyen... könnyen működik. Azt hittem, hogy tovább fog tartani. Na mindegy. Akkor horgászok még egy icipicit vele. Na, ez mi volt ez a másik? Úgy látom, semmi. Jó, még kapott egy breakthrough-t is. És akkor most megkeresem ezt a Morganát. Jó. Elment? Ja, de itt van az a másik is, amit kifogott. Elment a csaj. Még össze akartam veszni vele. Ez micsoda amúgy, ez... Nem kéne itt lenni egy mixernek, vagy valami? Nincs itt sehol, Kriszti? Na. Várjunk még egy picit, hát ha kifog még egyet. Vagy lesz még egy breakthrough-ja. Nem, most ahogy nézem, ami hínárt fogott ki. Jaj, de kis cuki. Sikerült? Még egyet? Jó. Jó, és a második breakthrough is megvan, úgyhogy úgy gondolom, hogy menjünk haza. Ha csak nincs itt azóta valaki mégiscsak. Ó, még egy...
Ciklid, vagy nem tudom. Ciklid. Na, állj meg, ne menj haza mégse. De ez nem ugyanaz a csávó? Nem. Oh, Vlad! Jó. A Vladdal viszonylag könnyű megutáltatni magunkat, úgyhogy ez azt hiszem, hogy nem lesz egy nehéz kör. Ugyanis Vlad valamiért már eleve, amikor bemutatkozol neki, már arra negatívat kapsz. És mi ez a ruha amúgy Vladon? Nem tudom, most elég furcsa. Ezzel most nem ment le. Ne mondd már, hogy a mischief tetszik neki. Na jó. Akkor legyünk gonoszak. Cikizzük azért, mert plazmát iszik. Jó, hát úgy látszik, hogy nem. Ez nem jött be. Hoppá, nem ezt akartam. Trash a nether szín. Na. Kicsit mocskoljuk be akkor Magnust is. Cikizzük a ruháját is, mert hát ez nem tudom. Sikerült. Jó. Oké. Hogy állunk a mischief skillünkkel? Jó, egyet benyomunk neki, aztán hazamegyünk, mert most már kicsit fáradt. Jó, a mischiefből is lassan meg lesz a harmadik szint. Szerintem ezt otthon elérjük majd a számítógépes dolgokkal, ugyanis most az következik, hogy a számítógépen háromszor kell ilyen mischief interakciókat végrehajtania. Nos, tehát itt van a számítógépünk. Még nagyjából rendben van Heartleaf, úgyhogy még nem kell vele nagyon úgy foglalkozni. Tudunk már trollkodni, vajon? Jön nem a web, az a socialize. Igen. Na, trollkodjuk szét a fórumokat. Így éjszaka mi más csinálna az ember. És olyan aranyos ez a kis kaktusz. Kis cuki. Hoppá, nem így akartam. Jó, a hármas szintet is elértük. Most már meg tudjuk kérdezni a szimeket, akik nem terhesek, hogy mégis mikorra várható a kicsi. There seems to strike. Szerintem ez a streak, ez rémlik, hogy mi volt, de pontosan nem tudom, hogy mire vehetjük rá a szimeket. Jó, fel tudjuk rúgni a kukákat, igen. Tudunk telefonbetyárkodni, pocsolyákban ugrálni. Fú, most már tudunk. Tudunk voodoo babát rendelni. Nem voodoo babáztam igazán a négyben. Mármint nem, mintha máshol lett volna voodoo baba, de legalábbis azt hiszem, hogy nem volt. Bár a háromból valami rémlik. Na mindegy. Viszont az a baj, hogy a voodoo baba, ha jól rémlik, az ilyen ezres összeg körül van. És nem szeretnék most annyit költeni. De mindjárt megnézem. Jó. Hol van? Itt van voodoo doll. Ja, 950. Hát ez most egy kicsit sok lenne. Tudunk, és hát szerintem még nem tudunk, de majd fogunk tudni ilyen körleveleket küldeni. Szerintem most még nem tudunk ilyeneket, csak trollkodni. Mit tudunk kutatni? Jó, az nem érdekes. Jó. Ez a household. Nem tudom mi ez, csak mik vannak benne. Ó. És hogyha egy ilyet megírok, akkor vajon nő a munkahelyi teljesítményem? Ha itthon kutatok? Szerintem nem. És ahogy nézem, nem.
Jaj, viszont teljesen elhanyagoltam itt a szükségleteket. Szerintem vacsorázzunk gyorsan valamit. Jó, szerintem egy quick meal most bőven elég lesz, egy microwave dinner. Fú, és mindjárt vége is van a résznek. Most járunk 21 percnél, ami amúgy vágva lesz valószínűleg. Úgyhogy még annyira nem vészes, de... Mit akar Vladdal? Jaj! Bocsánatot akar kérni Vladtól. Ez milyen aranyos. De nem, hát nem kérünk. Ne, elfelejtettem, hogy vegetáriánus. És húsos microwave dinert eszik. Jó, mindegy, egyszer kibírod. Egyszer. Ez így valahogy kiment a fejemből. Ugye ez a nagy üresség itt fent valószínűleg elég hamar idegesíteni fog, úgyhogy... Úgyhogy jó lesz, hogyha gyűjtjük a pénzt, és be tudom majd rendezni. Na, miután megetted, most holnap... Ja igen, 2 napot ér, igen. Viszont már csak 1 nap. Mármint, hát most már vasárnap van, és most vasárnap még nem dolgozik, de hétfőn már megy dolgozni. Úgy lehet, hogy a vasárnapot azt majd így kamerán kívül végigjátszom. Ugyanis úgy gondolom, hogy izgalmasabb lesz majd, amikor a munka helyére is jár. Illetve a következő részre már valószínűleg megcsinálom majd a jövend... Ja, erre már rányomtam, nem baj. Tehát valószínűleg megcsinálom már a jövendőbeli párját is. Akivel még nem döntöttem el, hogy most beköltözik-e, nem költözik-e be. Mivel ugye erre nincsen szabály ebben a generációban. Úgyhogy vele gyakorlatilag azt csinálunk, amit csak akarunk. Húha, gyorsan kialudta magát. Elmondtam 2 mondatot, és már meg is volt. Jaj, ne ugrálj. Na. Vegyünk. Nem, menjünk le zuhanyozni, mert zuhanyzás közben is. Igen. Nem, várjál. És várjunk csak. Energized. Inspiráció. Valamelyik zuhanytípus alatt nagyobb esély van rá, hogy breakthrough-ja legyen, de nem rémlik, hogy melyik volt az. Itt sem írja. Na mindegy. Na mindegy, lezuhanyzunk, akkor megreggelizünk valami vegetáriánus ételt. Lehetőleg. Jó, a gyümölcs saláta az elég vegetáriánusnak hangzik. Na. És szerintem a mischief levelünket kellene egy kicsit növelni, mert egyelőre nem tudunk túl sok mindent csinálni, úgyhogy miután... Viszont, ja, de mondjuk a káplenteket nem kell feltétlenül ezekbe ültetni. Ide is lehet. De úgy tudom, hogy őket simán ide is lehet. De hova tűnt az egyik? De hát 2 volt. És kajak? És megette az egyiket? Vagy mi történt? Eltűnt az egyik. Na jó, tudjátok mit? Akkor viszont ültessük el. Mert nem akarom, hogy ez is eltűnjön. Jó, itt közben készül a gyümölcs saláta bent a mikróban. Érdekes. Amikor egyébként
Szerintem ezen is tudná, és egyébként ezen a felületen is tudja csinálni, de ő a mikróban szeretné elkészíteni. Hoppá, na. És miután megreggelizett, utána elültetjük akkor a cowplantet, ha már így az egyik eltűnt a világban. El tudjuk ültetni? Mondd, hogy el tudjuk. Hú, jó. Ugye ez is olyan furcsa, mert a Sims 3-ban szerintem kellett volna valahányas szintű ugye gardening skill. Itt meg csak úgy fogod, aztán mindenféle skill nélkül elültetsz egy tehén növényt, úgyhogy elég érdekes. Na, reggelizzél, kérlek. Nézzük, milyen a kilátás. Gyönyörű. Most miután elültette, Dominikkal fogunk mischiefet gyakorolni. Egyébként gyakorlatilag bármelyik skillt meg lehet tanulni könyvekből is. Ezt a múltkor végignéztem, hogy konkrétan az összes skillnek megvan a könyve. Viszont az talán kevésbé érdekes. Ja, itt van. Itt vannak a kis szarvai. Na, hol vagy, Dominik? Gyere rajtad. De nem sikerült? Na, álljál meg. Álljál meg, most téged néztelek ki. Oké. Zachary. Na, most rajtad fogom mischiefet gyakorolni, úgyhogy nehogy elmenj. Mondjuk azt, hogy mesterbűnözők vagyunk, hogy megijedjen tőlünk. Jó. Hazudjunk a karrierenkről. Nem, mintha lenne benne bármi olyan, amiről hazudni kellene. Viszont most már tényleg mindjárt a rész végére érünk. Így remélem, hogy tetszett. Ha tetszett, akkor nyugodtan írjátok meg, vagy bármi egyéb észrevételetek van, vagy véleményetek, nyugodtan írjátok le a kommentekhez. És szerintem a következő rész... Milyen nap van ma? Elképzelésem sincs, hogy milyen nap van ma, így hirtelen, de talán csütörtök, ha nem mondok nagy hülyeséget. Na, úgyhogy szerintem a következő rész az holnap után fog felkerülni, mert még másfajta videót is tervezek. Hogyha holnap fogok feltölteni, akkor holnapra másik fajta videót tervezek feltölteni. Csak hogy ne legyen nagyon egyhangú a dolog. Most melyikre nyomtam? Remélem is chiefre. Igen. Jó, tehát hogy ne legyen nagyon egyhangú a dolog, ezért szerintem holnap egy másik fajtát fogok feltölteni, és a Not So Berry-t pedig holnap után. Illetve szeretnék majd egy konkrét ilyen ütemtervet is a csatornára, tehát hogy ne csak így random össze-vissza kerüljenek fel a videók, mikor, hogy, hanem hogy meglegyen egy ilyen órarendszerűen, és ti is lássátok, hogy mikor, mire számíthattok. Hát ezeket szeretném. Úgyhogy most itt be is fejezem ezt a részt, ugyanis túl sok minden úgyse fog már most történni, és már 30 percnél járunk. Ha tetszett, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, írjatok kommenteket, és akkor legközelebb találkozunk. Sziasztok!